Három legendával állunk szembe, Kassa Zolival, Zsírpapával és az öreg lánnyal, és véletlenül jött össze ez a hármas forgatás mára, de tulajdonképpen egy ilyen szinte soha vissza nem térő alkalom, hogy három legenda legyen egyszerre a képen, és ez a három legenda, ez 1000 szállal kapcsolódik egymáshoz, hiszen Kassa Zoli készíti Zsírpapának az autót 22-23 éve. 24 éve. Kassa Zoli egyébként a magyar autósportban én azt gondolom, hogy az egyik legnagyobb legenda. Nem nagyon tudtuk eldönteni, hogy motortuning mester, vagy versenyautóépítő mester, viszont ez a Zsiguli, ami itt áll mögöttetek, amit Zsírpapa csak öreg lányként hív, ez volt az első versenyautó, amit építettél. Hát így a rally sport tekintetében mondjuk azt, hogy igen, de úgy egyébként előtte már csinálgattunk autókat, de az nem a autósportba tartozó. Az egy hosszabb beszélgetés előzménye kell, hogy legyen, mert az egy másik dolog. Az nem a rally sport közvetlen. Papa, bármikor beszélünk, akkor azt mondod, hogy Kassa Zoli készítette fel az autót, tehát semmi baja nem lehet. Így van. Miért fontos, hogy a Zoli készítse az autót? Mert benne bízom a legjobban. Meg a másik az, hogy figyeljetek, a 24 éve építi az autómat. Az ő hibájából még nem estem ki. A saját fasságomból igen, mert mellé mentem, belementem egy olyan gödörbe, amiben nem kellett volna, vagy bármi. Tehát kiszakadt ez, kiszakadt az, abból már volt ilyen problémám, hogy kiestem. De technikai problémából még nem estünk ki. És azért 24 év alatt, ha valaki nem esik ki technikai problémából, azért az valamit mond. Én úgy gondolom. Emlékeztek rá, hogy mikor találkoztatok először? Hát egy tyútyú hozott le Zolihoz. 2002. Ne, 2001 ott van fénykép. Igen, 2001-ben. 2001. Tyútyú az ugye Pető István, Pető Tyútyú. Igen. Az, amiről az előbb beszéltem, így adás előtt, hogy keveredett ide az a történet. Yeah. Tulajdonképpen az István felkérése volt, hogy lenne egy ilyen dolog, hogy ő nem tudta már ezt befejezni, és akkor, hogy hát ugye megcsinálnám-e. És akkor így jöttem össze az Imrével. De akkor ti már a Pető Tyútyúval együtt dolgoztatok, igen, a motort igen, már készítetted igen. neki? És az Istvánnál úgy volt még először, hogy ilyen nem egy teljes autó megbízásom volt vele kapcsolatban, hanem csak részmunkák. És utána hát ugyanúgy, mint sok más az életemben lévő versenyző, akivel dolgom volt, rájöttek arra, hogy ő maguk próbáltak a saját életük mellett ugye az autóikat felkészíteni, és ez több-kevesebb sikerrel történt. És akkor végül is meggyőzték saját magukat is, hogy adnak egyfajta bizalmat és lehetőséget valakinek, hogy készítse fel az autót, és akkor meglátjuk, hogy annak lesz-e folytatása. És akkor tulajdonképpen így nem tudtam nemet mondani sem, igazság szerint, és akkor így tulajdonképpen elaprózódtam ebben a történetben, mert így akkor már nem csak nem csak motorokat kezdtem el gyártani, hanem tulajdonképpen autókat is. Ennek a VFTS-nek van olyan porcikája, ami 23 éve megvan? Hát azért az Imrénél is voltak viharok, neki is az élete hol így volt, hol úgy volt, amikor ő se tudott idézőjelbe aktív versenyzőként részt venni ebben a történetben. Azért nem minden esetben volt egy elég hosszabb szünet is, tehát nem tudok mindenben én a valóságnak megfelelő választ adni, mert mindent nem tudok én se. Részeiben szerintem most ugye ez az autó az Imre pozitív értelemben a ragaszkodása és makacságából ugye nem tudott ettől megválni, és hát ő ezt mindig próbálta életbe tartani magának, ugye ő neki ehhez kötődik a lelke, és hát azért ennyi év elteltével az egy csomó minden lecserélődött persze. Mert hát úgy, ahogy mi is elkapunk, tönkre megyünk, úgy az autó is.
és vannak alkatrészek, amiket ugye muszáj cserélni. Tehát... Nyilván azt értem, hogy vannak alkatrészek, amiket cserélni kell. De ezt még az Oli csinálta. Ezt még akkor csinálta, amikor oda került hozzá a kocsi. Azt igen, a vonószemet még ő csinálta. Igen, volt ilyen, igen. Hát más jelleg. Alapvetően régen ez nem így nézett ki. Ugye legelőször még volt Magyarországon lehetőség arra, hogy relatív normális alumínium karosszérielemekhez tudtunk hozzájutni. És ugye van is, hát nem tudom, megvan ez a kép, az a lényege, hogy akkor még mondjuk szebben nézett ki olyan értelemben az autó, hogy ugye az alumínium borítások ugye azért egy kicsit a gyárihoz, minőséghez jobban hasonlítottak. Most ugye ezek a lehetőségek már ugye az évek folyamán kikoptak, és mindenki próbálta a megoldást találni erre, hát több-kevesebb sikerrel, hát ugye az IMI megrendelt valamit, és hát ő ezt kapta érte, sajnos, hát ezzel nem tudunk mit csinálni. Tehát ha úgy nézzük, az elmúlt évek alatt azért nagyjából mindenek körbe cserélődött az autónak, ami már nem azt tükrözi, ami volt, meg ugye régen eredetileg ugye ez egy, Imre igazítsák ki, hogy jól mondom, vagy nem, azt hiszem ilyen grafit színű volt az autó. Grafit színű volt az autó, bordó szélesítésekkel, ugye ez volt a leges-leges-legelső megméretetése a járműnek, amivel az Imre az ás korszakából átült ebbe az autóba, és tulajdonképpen pár küzdelmes év után beletanult ebbe az autóba, és tulajdonképpen onnantól kezdve igazából, hát szerintem házasságnak beillő éveket eltöltött ezzel a kocsival, úgyhogy más versenyzőről kevésbé mondható ez el. Tehát nagyon sokan váltottak azóta többször autót vagy típust, az Imre megmaradt ő nála, úgyhogy bármennyire is sokszor mondtuk már neki, hogy ezt így kéne lecserélni, úgy kéne lecserélni. Nem igazán tudtuk, makacs ember, nem igazán tudtuk meggyőzni róla. Hát szíve, lelke rajta, ő ezt. Beszéltünk már a gépháztetőről, ugye ezt már nagyon sokszor megmutattuk, hogy hát ez a gépháztető is azért megért már egy-két dolgot, és ez látszik rajta. Egyébként lehetne alumíniumból szép gépháztetőt készíteni, ami mondjuk egy-két szezon után még mindig olyan állapotban van, mint ha nem éri baleset, akkor igen. De az a baj, hogy ugye a 90-es évek végén már, amikor már kikopóban volt a utcai személyautók közül a Lada autó, akkor a Magyarországon lévő kisiparosok, akik rendelkeztek olyan présszerszámokkal, amit ők a úgynevezett gyári karosszérielemek után próbáltak itthon duplikálni és forgalomba állítani, ugye ezeket az eszközöket megszüntették. És innentől kezdve a motorsport tekintetében is ez problémát okozott, mert innentől kezdve már nem volt kivel, hogyan ezeket normálisan legyártatni. Ami még a mai napig helyek közzel gyártódik kisebb kalandok árán, azok az ajtóborítók még azt úgy, ahogy hát most még Miskolcon csinálja. Miskolcon még azt csinálja valaki. A két legbonyolultabb elem az a csomagtértető és a gépháztető, ennek már nincs meg szerintem a présszerszáma, ami miatt ugye hát nem készül, illetve egyet-egyet még ilyen régi vágású karosszéria mesterek bevállaltak kézimunkával, de ugye ennek meg viszont így ebbe a formájában úgy felértékelődik a gazdasági oldala, hogy nincs az a versenyző, aki ezzel bemerje menni két szál a korlát közé. Tehát hát gyakorlatilag egy szobrász munka. Így van, és én most is tudok olyan volt osztálytársamat, aki OT-s karosszéria műhelyt üzemeltet, méregdrága autókat csinálnak, és én tudom, hogy ők képesek lennének legyártani ezt, hogy a gyárival meg nem tudnád mondani, hogy az nem az, csak egy autóversenyző számára az brutál. Tehát itt olyan összegről beszélnénk, amit nem szeretnének kifizetni. Tehát az a baj, hogy amikor egy autósportról beszélünk már, hogy miután ez nem egy tömegcikk már, ezért, hogyha te bevállalósan mész, és véletlenül elcsúszol és balesetet ér az autót a versenyen, és összetöröd ezt az elemet, akkor utána ugye kihívások elé lesz megint állítva.
mind anyagilag, mind mindenhogyan. Úgyhogy ez egy kicsikét, hogy is mondjam, inkább úgy mondanám ezt, hogy ez egy kuriózummá válós történet, amennyire lehet, próbálnak rá vigyázni, és hát ugye a HTP-je miatt, hát mert ugye ott elő van írva, hogy az alumíniumnak kell lenni, hát most, hogyha valaki a lelkébe azt mondja, egy HTP-s Lada VFT-se legyen, ahhoz ugye az előírásoknak meg kell felelni, ezért kénytelen, kelletlen, hát próbálja megkeresni azt a megoldást, hogy valaki ezt megoldja. Tehát ez a baja ennek a történetnek. Persze ennek az autónak az imidzsét sokkal szebbé tehetné, hogyha ezek az elemek tényleg olyan minőségűek lennének, amilyenek lehetnének, de hát sajnos. De hát ugye az öreg lányról beszélünk, és szerintem Egyébként meg ez egy kicsit tisztára olyan, mint régen volt a Lancia Stratos, vagy a Ferrari, ahol ugyanúgy kézzel gyártottak le mindent, és az annak kornak megfelelően, hát... Olyan volt, amilyen volt. Így van. Tehát... Annak idején a Ferrarik sem voltak olyan szépek, mint a most restaurált Ferrari. Egyébként, hogy is mondjam, csak most én nem vagyok karosszér lakatos, ugye az akartam lenni, de azt el tudnám képzelni, hogy egy ilyen kemény falabból egy faipari CNC gépen beszkennelnének egy gyári géptetőt, és arra megcsinálnának egy famintát, és utána egy ügyes lakatos arra rádomborítaná az alumíniumot, akkor szerintem ezt lehetne csinálni, csak hát számolt ki, még azt is. Hát biztos vagyok benne, hogy ott sok lenne a nulla a végén. Itt állunk a motortér fölött. Igen. Ez a motor akkor nem ez nem, ez egy kedves barátom ajándékaként épült meg az Imrének. Engem a Karcsinak hívják, Csima Karcsinak hívják, nem, nincs ebben semmi titok. És a Karesz kérte, hogy némely dologban, hogy adjak neki szaktanácsot. Igazából az Imrét próbálták meglepni ezzel, szerintem sikerült. És tulajdonképpen így készült ez el, mert az a motor, amit annak idején csináltam az Imrének, ugye ő azt a másik autóval elértékesítette, és hát szeretne az Imre csináltatni velem másik motort, és addig, amíg az nem készül el, addig ugye neki most ez így kapóra jött, hogy az ő kis játéka azért még tudjon működni. Úgyhogy így tulajdonképpen ez is egy ilyen, hogy is mondjam, csak tulajdonképpen azt kell, hogy mondjam, hogy még ez a motornak a felépítése, szerintem ez közelebb van még a 80-as évek homologizációjához, mind egyszerűségében, mind belső tartalmát tekintve. Pont ezt akartam kérdezni, hogy ez a motor, vagy az a motor, amit te építettél papának, a másik motor, amivel eladta az autót, ez mennyire van köszönő viszonyban a 80-as években lehomologizált VFT-s? Hát azért valamilyen szinten köze kell, hogy legyen hozzá. A alkatrészeknek a minősége változott az évek folyamán, meg sajnos bejöttek olyan technológiai, nem sajnos, bocsánat, rosszul fogalmaztam, tehát bejönnek olyan technológiai lehetőségek, amikkel próbáljuk feljavítani azokat az alkatrészeket, amiket régen nem volt lehetőség. Lettek itt most már olyan, mit tudom, bevonatolási lehetőségek, hogy a gyári alkatrész üzemóráját egy kicsit lehessen tovább tolni. Ugye régen öntvény dugattyút használtunk, és most ugye kovácsoló dugót használunk, amit úgy relatíve elfogadott, és nem tehát ezt engedik. Ezt engedik. Meg ugye, hát úgy nagyjából egyébként olyan nagy eltérések nincsenek a motorok között. Itt inkább egy olyan dolog szokott lenni, amit én sem tudok megmagyarázni, hogy engem is próbáltak régen leutánozni a munkámat, és utána 15-20 év után elmondták, hogy soha nem értették, hogy nekik az miért nem működik, ami ott működött. Ezt már mástól is hallottam. Ezt nem tudom én sem megmagyarázni, az biztos, hogy azt már több helyről visszahallottam, hogy amit tőlem kikerül, végig másképp működik, mint amikor azt valaki duplikálni akarja. Itt milyen különbségekre kell gondolni? Mi az, amit te másképp csinálsz a motoron? Hát, ez egy jó kérdés volt. Hát nem tudom.
Nem tudom, ez... Hiszen ugye a Zsiguli motornak az alapja azért az egy rendkívül egyszerű dolog. Igen. Tehát abban olyan igazán nagy trükk nincsen. Igen. És mégis, hogyha két különböző tuningmester készíti a motort, akkor azok ugye egészen mások lesznek. Igen. Még akkor is, hogyha ránézésre tök egyformák a motor. Az, amit én is megkaptam a pálya széléről, több ismerősömtől, hogy azt mondja, mondja már meg, hogy mi, azt mondja, teljesen más hangja van annak a kocsinak, amit te csinálsz, mint az összes többinek együtt. Figyelj, nem tudom. Hát valószínűség szerint biztos, hogy... Itt a tütékkel, hogy játszol meg. Hát jó, biztos, hogy vannak dolgok, amikről az ember azért nem beszél, bizonyos dolgokról. Lehetséges az, hogy miután majdnem minden részét magam csinálom, ott lehet valami más, mint amit a többinek van elképzelése róla, vagy másképp csinál, vagy másképp gondolja. Tehát ez amikor biztos, hogy te alakítasz egy anyagot, akkor az úgy igen, alakul, tehát valószínűleg én bizonyos dolgokat más gondolatvilágba élek. És valószínűleg ennek az összességéből kijön egy olyan másfajta dolog, aminek más a hozadéka. Tehát valószínűleg ez lehet, mert mondom, próbálták már lemásolni, de nem igazán. Mennyire bonyolult egy ilyen VFTS motort megépíteni? Ha ide jövök hozzád, hogy Zoli, szeretnék egy jó VFTS motort. Rosszabb, mint egy Hondát megépíteni. A következő oka van ennek az egésznek, az, hogy ugye tudjuk nagyon jó, milyen a nagybetűs életünk, és ezeknek a konfrontációknak, a konfliktusoknak a következményeként már szinte semmilyen alkatrészt lehetetlenség lassan beszerezni, főleg olyat, ami használható. Tehát annak a tekintetében van vele bonyolultsága ennek az autónak, hogy hiába elméletileg egy egyszerű motorról beszélünk, a gyakorlatban viszont mindent szinte egyedibe kell megoldani, mert már amit a szegről végről próbálunk beszerezni bármilyen útvonalon alkatrészt, az hát a közlekedésre alkalmatlan, nem hogy autóversenyzésre. Tehát nagyjából nincs olyan alkatrésze és nincs olyan szegmense a motornak, ami nem kell változtatni, vagy nem kell javítani. Mi az, amit feltétlenül eredetiben kell beszerezni? Gondolom egy motorblokkot, egy hengerfejet. Igen, itt az a baj, hogy ugye a homologizáció az ugye előírja, hogy 2106-os blokkot szabad csak használni, ugye a gyári hengerfejet szabad használni, és ugye a homologlapra le van írva, hogy vasszívócső, milyen folytószelepméret, milyen szelepméretek lehetnek az autóba, stb. Egyetlen egy engedmény lett annak idején megtéve már a 80-as években is, mert hivatalosan ugye úgy volt, hogy még a gyári lentkereket is kellett volna használni. Na most ugye azért a biztonsági okok miatt azért azt megengedték, hogy azt ki lehessen cserélni acél lentkerékre, a kuplung a szabadon választható volt, tehát az a régi rendszerben is így volt. Hát a gyújtás megint egy olyan dolog, hogy hivatalosan ugye ezekben megszakító gyújtásnak kellett volna lenni. Aztán a Magyar Nemzeti Homologizáción belül volt engedmény téve arra, hogy lehessen elektromos gyújtást használni. Ez a mai napig hál' Istennek megmaradt. Egyébként csak egy apró megjegyzés zárójelbe, hogy egyelőre ez ilyen hírforrás jellegű, hogy most a FIA-nál vannak megkeresések más márkákról külföldön, hogy engedményeket kéne tenni bizonyos technikai, tehát valamilyen technikai lehetőséget meg kell engedni, mert már lassan egy csomó autót nem lehet üzemben tartani. Tehát ezt most már valahol az FIA is próbálja a kórhűségen belül valamilyen formában rugalmasabbá tenni a szabályrendszert, mert hogy ne kopjanak el ezek az autók. Egy héttel vagyunk a szezonnyitó historik futam előtt. Ez az autó tavaly készült el, tavaly nyár környéken, ha jól emlékszem. Hát tavaly nyár végére, így van. Hát akkor azóta szerencsére. Nem sokat mentél vele, de amikor beszéltem veled ezelőtt egy pár héttel, akkor mondtad, hogy az autókasz az Zolinál van, mert hogy föl kell újítani. Így van. Mi az, amit föl kell újítani egy kész autón, ami gyakorlatilag talán egy vagy két versenyt ment? Hát ugye egy versenyt ment az autó szerencsen.
Most ha szerencsén végigmész egy versenyen, utána nullára kell szedni a kocsit, és újra meg kell csinálni. Tehát ez nem olyan történet, hogy csak úgy fogod magad, azt újra beleülsz a kocsiba, meg újra mész egy versenyen, és akkor nem nyúlsz hozzá. Tehát a VFT-s pont nem erről szól. A VFT-s arról szól, hogy gyakorlatilag elmész egy versenyre, visszajössz, idehozod Zolihoz, Zoli fölpakolja, vagy teljes láda, vagy pedig meg tudja csinálni. Tehát ez nem úgy működik. Tehát ez úgy működik, hogy valamikor Zolihoz idehozol valamit, és akkor vannak neki ilyen szép teljes ládái, és akkor egyszer csak belekerülnek a motorok, érted? Na, Zolinál ez kiszámíthatatlan. Azt mondja, hogy ezzel már nem mész tovább, ezzel sem mész tovább, és akkor utána csinál másikat, és akkor abba tudsz tovább menni. Tehát nem annyira egyszerű ez a kérdés. Akkor Zoli, téged kérdezlek. Elmegy papa ezzel a tök jól megépített autóval egy versenyre, visszahozza, mi az, amit fel kell újítani, cserélni rajta? Amióta a világ és föltalálták a technikai sportot és autóról beszélünk, minden egyes autó egy adott autós rendezvény után kap olyan igénybevételt, ami eltér az átlag autók életétől. Ezért ez típustól függetlenül minden autóra vonatkozik, hogy a szervizcsapat, vagy azok, akik az autó kezelése, tehát kezük alatt van, ami ökölszabály ilyen esetben, az első hátsó futómű, az előátviteli rendszer, az mindig csak úgy tudja az ember biztonsággal kezelni, hogy szemrevételezéssel. A szemrevételezés az nézhet ki úgy, hogy leveszem a kereket és kívülről megnézek valamit, és működik úgy, hogy az a valamit szét is kell szedni alkatrészeire azért, hogy belelássak a belsejébe, hogy lássam, hogy repedés, törés, kopás, stb. Ilyenek keletkeztek-e, vagy kezdődő jelenséggel állunk-e szembe. Azért, mert én azt az elvet vallom, hogy az ember 100 szigmapontból próbál egy autót üzembe helyezni egy versenyre, és hova tudunk ebből faragni. Mindig marad valamennyi kockázata így is a rendszernek, mert ugye az anyagok és az anyagfáradás az egy olyan sztori, amit vagy észreveszel, vagy nem. Tehát ez benne van a pakliba. Tehát az autó, egy versenyautó fenntartás és üzemeltetés, az minden egyes rendezvény után, tök mindegy, hogy milyen autóról beszélünk, ez egy kötelező jellegű átnézést jelent. Tehát ami nem abból áll, hogy leveszem a kereket, azt fölteszek egy másikat, hanem meg kell bontani rajta az alkatrészt, egy tengelykapcsoló állapotot meg kell vizsgálni, egy váltó állapotot meg kell vizsgálni. A motoroknál azért általában van egy olyan dolog az élet tapasztalat alapján, hogy ha az ember tisztában van a megépítési helyzetével, és akkor nagyjából az anyagismeret függvényében tudja az ember körülbelül, meg a pilóta használati stílusából adódóan tudja azt, hogy körülbelül mi az a üzemóra, amit annak a motornak kell tudnia, vagy várhatóan tudhatja. És azon belül ugye, miután ez egy régi generációs konstrukciójú motor, tehát azért úgy kell vele törődni, egy olajcsere például, ami egyébként úgy alapból is kell, szelepállítás, meg ilyenekre, tehát szüksége van. Tehát tehát egy motorrevízió, egy váltórevízió, egy diffi revízió, főleg a diffi, az egy gyenge láncszám a Zsigulinál sajnos, meg féltengelyek állapota. Hát a fékek azok meg ugye, hogy ha gyorsan tud menni a bácsi, aki az autó, akkor ugye Ladánál ugye elég gyorsan elhasználódik az első féktárcsa fékbetét, tehát ezek azok az alakra. Fék folyadékcsere például, az egy fontos része a dolognak, az minden verseny végén le kell cserélni, mert az elhasználódik. Tehát így áll föl tulajdonképpen a versenyautó felkészítés, hogy így mondjam. Mi az, amit papa leginkább el szokott használni az autón? Van esetleg olyan meghibásodás, ami kifejezetten zsírpapás? Régebben volt az Iminek olyan problémája, de hát ugye ez bizonyos személyes problémáiból adódó dolgok voltak, hogy a kuplungot jobban használta. Most ez egy kicsit javuló tendencia volt nála, amiből kifolyólag most már az talán annyira nem számottevően sűrűn fordul elő. Tehát a kuplung volt az egyik olyan, ami az Iminél jobban használódott,
viszont nagyon sok minden másba pedig a többi emberhez képest sokkal jobban bírta. Tehát, mert ez mind a vezetésre tudható vissza. Ugye sok pilóta még mindig ott tart a ladánál, hogy váltóval akar megállni féktávon, nem pedig fékkel. És ez ugye kihatással van az erőátviteli rendszerre, meg a diffire. Az IMI meg szerintem egy kicsit talán ezt másképp kezeli. Ebből kifolyólag én úgy az Imre elmúlt pályafutása alatt én igazából csak erre tudok, ami sűrűben fordult elő, ez a kuplunggal való dolog. Különösebben más olyan dolgot nem tudok fölhozni, ami nála jobban elhasználódott volna, mint bárki másnál. Hát a féktárcsa, fékbetét az volt, persze. Hát az Imi talán azt kell, hogy mondjam, hogy ha így igaz, hogy ő talán a féket jobban használta, ebből kifolyólag ugye az ami kopó alkatrész volt nála igazából. Tehát én az Imi ilyen szempontból szerintem sem a váltóval nem emlékszem, hogy még a kezdetén, mert ugye ott is változtak, minőségi lehetőségek javultak. Úgy a motor része is érdekes, mert viszont ő annak idején, mikor egy picit fiatalabb volt, azért ő is szerette használni a zenét, tehát azért elzenéltette ő is anyjába a motort, de hála jó Istennek, hogy több-kevesebb sikerrel azért nem volt ilyen komolyabb baja vele. Nem egy petőtyútyú. Hát nem. Tehát, hogy mondjam, az Imrének ilyen szempontból olyan nagy általánosságban olyan dologról nem tudok rosszat mondani, hogy verseny végén visszahozta volna az autót és kosárba van. Most persze az Imi, amit itten Bohém Rapszódia, hogy minden teljes láda, mert ez rám ragadt egyébként, ezt aláírom. Tehát, és sokan voltak már, akik kasszához nem ennyi, mert teljes láda. De nem, szóval visszatérve az autóra, futóműnél általában ilyen, hogyha véletlenül becsúszott valahova, mit tudom, egy lengőkarsérülés, vagy szilemblokcsere. Vagy átszakítottam a Pitman tengelyt. Hát olyan kormánymű volt ilyen Miskolcon, úgyhogy ilyenek voltak, de úgy összességében kop. Te papa is veled előfordult olyan, hogy így beszaladtál az árba? Ez mi volt, ez a tengely? Mellé mentünk az árokba, és gyakorlatilag kifordult a futómű, én meg fogtam és visszahúztam a kormányt. És ahogy visszahúztam a kormányt, szétszakadt a Pitman. Csak azt az apróságot elfelejtette elmondani, mert azért le kell fordítani az Imrét, hogy ez, amikor ez történt, az azért történt, mert ahogy a bal első futómű alá tört hátrafele, a irányítókar az átugrott a alsó lengőkaron, ez ott megállt, megszorult, beékelődött. Na most ő az kézből, ő azt visszarántotta, és a anyagismeret törvénye alapján a kormányműház ezt annyira nem kultiválta, és hát ebből kifolyólag több lett a kár, mint kellett volna. Tehát ez is hozzátartozik. Igen. Tehát ilyen események vannak. Finomabban kell kezelni a... Hát figyelj ide, együtt kell élni azokkal az alkatrészekkel sajnos, amiket a historik szabályai megengednek, és hát az... Viszont papa, új motorod van, ha minden igaz, akkor kaptál 2 új gumit. Igen, behozta munkahelyemre. Girtman Feritől kaptad az 2 új gumit? Behozta Feri a munkahelyemre. Ugye ezt nekem úgy adtad elő, hogy kaptál 2 vadonatúj gumit. De na nem, hát azért ez nem teljesen így van. Kaptam 2 darab ilyen jó 80%-os gumit, ami ugye egy jó darabig még biztos elég lesz, de hogyha ránéztek, azért ez 245-ös. És ezt mikor bemelegszik, el is kell tekerni. Tehát itt a legnagyobb problémám az, hogy oké, hogy adja a Feri a gumit, de szerintem azért adja, hogy lassabb legyek, mert mikor már elfáradok érte a tekerésbe, akkor már tudja, hogy már biztos, hogy nem érem utoljára. Az első 3-4 gyorsan ott még jó erőben vagyok, akkor még lehet vele valamit variálni. De utána már úgy elfáraszt ez a gumi, hogy néha már cigit nem bírom bevenni a számba. Hálásabb lenne, kicsivel keskenyebb gumit tudom. Hát igen. Jó lenne, hogyha Feri venne keskenyebb gumit magának, amit majd ad. Egyébként akkor menne gyorsabban.
Ez tényleg kellene a papának? Hogy Igen. Tehát, hogyha egy keskényebb gumival menne, gyorsabb is lenne. És mitől lenne gyorsabb? Az egész autónak a működési viszonya olyan az autónak, hogy Hát a 205 kilowatt és teljesítmény és súlyelosztás arányát tekintve nem túl előnyös ebben a széles kerékkel menni. Bármennyire is a fizikai adottságai azt sugallják a guminak, hogy hú, ezzel biztos, hogy gyorsan lehet menni. Csak nem ezzel a kocsival. Vagy nem ezekkel az autókkal. Tehát azért itt ez egy nagyon komplex történet, hogy milyen autó, milyen futómű, milyen fék, milyen súlyelosztás, milyen teljesítményhez, és milyen kormánygeometriához, milyen kereket és milyen gumit rendeljünk hozzá. Tehát azért ez egy komplex sztori. Csak ennek megint közgazdasági okai vannak, és ugye az IMI-nek erre van lehetősége, ő most ezzel próbál versenyezni. De neki sem, ha tehetné, akkor neki se ez lenne az előnyös, hanem méretezésében keskenyebb kerékkel kéne mennie, ezt ő is nagyon jól tudja, és akkor önmagához képest is gyorsabban tudna menni. De mivel nem akarok gyorsabban menni, hanem én versenyezni akarok, érted? Innentől kezdve tök mindegy, mi van rajta. Igen, hát külön kell választani, így van. Így van. Tehát van az a fajta, hogy magáért, a közszereplésére, a hangulatért szeretne versenyezni, és akkor ez a lehetőség van most biztosítva erre a történetre. A másik magyarázat az csak a műszaki része volt, hogy most mennyire céltudatosan akarunk menni a versenyen, hogy most magam szórakoztatására versenyzek, vagy most valamit akarok. Hát a kettő nem ugyanaz. De papa ugye nagyon céltudatosan az eredményre megy mindig. Igen, teljesen. Papa az eredményekre megy. Igen. Jövő héten verseny, vagy mire kimegy a film, azóta lehet, hogy a héten lesz verseny. Új motor, picit nagyobb, de legalább stabilabb gumik. Tehát minden adott ahhoz, hogy Kassa Zoli átnézte az autót. Igen, de nem ismert jönni, kiment inkább Romániába Hargitára versenyezni, mint hogy beálljon most itt Miskolcra. Hát mondjuk ugye Wirtmann Feriről van szó, ugye? Nem mert most kiállni velem. Úgyhogy... De ezen mondjuk nem is csodálkozom, hogy meghallotta, hogy új motor, új gumi. A vége is lett neki, egybe ment kifelé máshova. Akkor most rámegyünk az abszolút győzelemre? Hát a magam részéről én abszolút teljesen jó vagyok, meg teljesen jó lesz a verseny is, biztos. De hogy az abszolútban most a cigányt kísérdít, meg ilyeneket, hogy meg tudjak verni, meg ki van még? Nagyon sokan vannak még, akiket nem bírok megverni. Nem, Isten ments. Tehát itt van a másik autó, például a másik VFT-s, a Szombathelyi Peti, érted? Zoli csinálta neki a motorját, Zoli készítette fel a kocsiját, tehát azért lesz itt ellenfél bőven. És akkor mire számítsunk tőled? Az, hogy megyünk, mint az állat. Azt próbálunk valamit csinálni. Tehát a nagy kunsz nem lesz, szerintem. Állok a gázon, Messzes mondja. Messzes 70 éves lesz az idén, gyerekek. Szeptemberben 70 éves. És most az jubilál ebben az évben, mert 85-ben kezdett navigálni, tehát 40 éve navigál. Ugye a Messzes Mészáros Sándor. A Mészáros Sándor. Neki a keresztneve, vagyis Igen, de szerintem... De hát mindenki Messzesnek hívja, mivel szobavestő mázoló. Miután Zsírpapa elkeresztelte Messzesnek, azóta minden. Nem én kereszteltem el, nem. Tényleg, én 40 éve dolgozok vele együtt, és már 40 évvel ezelőtt is Messzesnek hívták itt el Aliba. Egy hét múlva a célban mivel lennél elégedett? Hát ha célban lennék, nem basznám, mert nem mennék mellé. Nem, hát azért lesznek jó pályák, ahol mellé lehet menni. Főleg Bükkszent László, Bükkszentkereszt, majd lefelébe, főleg ha szakad az eső. Tehát ott azért az érdekes egy gyorsasági.